2006 óta vezeti a nagyközséget. Milyen kihívásokkal szembesült akkor, mikor beköltözhetett a polgármesteri hivatalba? Úgy van, 2006 óta vagyok polgármester. Hát ez egy érdekes helyzet volt, hiszen közel 20 év után költöztem haza szülőfalumba, és választottak meg polgármesteré. És a polgármesteri munkámat azt nagy energiával kellett kezdenem. Abban az időben Solymárt sajnálatos módon kizárták a hazai és az uniós pályázatokból valami korábbi szabálytalanság miatt. Ezért az első években nem igazán tudtunk komolyabb fejlesztési forrásokhoz jutni, de munka volt bőven, hisz az elődeim által megkezdett beruházásokat be kellett fejezni, útépítéseket és egyebeket, és 2008-tól 2009-től, mikor újra pályázhatott Solymár, akkor pedig nagy erőkkel kezdtem el azon dolgozni, hogy minél több külső fejlesztési forrást bevonjunk a különböző beruházásokhoz. 2009-től mi volt az, ami megvalósult? Milyen beruházásokat indítottak el, hiszen lehetett olvasni útépítésekről, csatorna beruházásokról, csapadékvíz elvezetés problémáinak a megoldásáról? Így van, már 2007-ben megoldottuk egy településrész csatornázását, ehhez nem volt pályázati forrás, ez gyakorlatilag az önkormányzat és a lakosság együttműködésével víztársulati formában valósult meg. Építettünk utakat, Európai Uniós pályázatokat, akkor még lehetett kapni bizonyos gyűjtőútépítésekre, ekkor épült meg a Kert utca. Emellett az akadálymentesítési programok keretében felújítottunk intézményeket, folyamatosan fejlesztettük az intézményeinket. Aztán 2010-től az újabb uniós pályázatokkal segítségével tovább folytattuk ezt a munkát. Ekkor már kifejezetten energetikai fejlesztési pályázatokat is el tudtunk nyerni. Szintén az akadálymentesítéssel kapcsolatos felújításokat megvalósítottuk, akár itt a polgármesteri hivatalban, az óvodákban, illetve a kék óvodában. De hát számos saját erős beruházást is tudtunk közbevégezni. Amire abban az időben legbüszkébb voltam, az a Lustigetszverge német nemzetiségi óvodának a teljes átépítése és bővítése, amely teljes egészében saját erős beruházásunk volt. Hogyan képzeljük el a nagyközség költségvetési főösszegéhez képest, mekkora értékű beruházások valósultak meg? Solymárnak a költségvetési főszege az 1,5-2 milliárd forint. Ehhez képest saját erős beruházásokra 100-200 millió forintot tudunk egy évben fordítani, ebben benne vannak természetesen a felújítások is. Az uniós fejlesztések azok pedig általában 20 milliótól 200-250 millió forintig terjedtek, tehát ilyen volt a plusz pénz, és ehhez ugye kellett állni az önrészt, illetve a projekten kívül költségeket. Mi valósult meg 2010 és 14 között? Mennyiben volt ez a fajta polgármesteri teendő más, mint a 2006 és 10 között? Hát 2010-től jelentősen változott a helyzet, mert 2010-től például már tudtam alpolgármestert választani, hisz 2006 és 2010 közt egyedül dolgoztam. A képviselőtestület nem volt hajlandó megválasztani azokat a jelölteket, akiket javasoltam alpolgármesternek. 2010-től ez a helyzet lényegesen leegyszerűsödött, ugye gyakorlatilag egy háromnegyedes többségünk volt a képviselőtestületben, megalakítottuk a Solymári Település Üzemeltetési Kft-t, felkészültünk gyakorlatilag azokra a változásokra, amelyek ebben az időszakban történtek, gondolok itt az iskola átvételére, viszont az üzemeltetésnek a biztosítására, számos ilyen feladatot sikerült megoldanunk. Ebben az elmúlt 4 évben, ami talán különösen sikeres volt, túl azon, hogy körülbelül olyan 700 millió forint körüli pályázatot nyertünk el, pályázati támogatást, amivel összességében a 4 év alatt 1,5 milliárd forint körüli beruházást valósítottunk meg. Ami nagyon sikeres program volt az Európai Uniós programok mellett, azok az úgynevezett Wismajor pályázatok, ami gyakorlatilag azt jelentette, hogy az ilyen hirtelen problémák megoldására, ami általában árkok, partfalszakadások, tehát az előbb említett csapadékvíz elvezetési fejlesztések, ezekre jutott bőven forrás. 9 helyszínen nyertünk belügyminisztériumi támogatást ezekre, kifejten ezekre a megrongálódásokra. De hát Solymár ilyen szerkezetű, ha lehet így mondani, a domborzata miatt hirtelen nagyon sok víz érkezik. És bizony, hát elég nagy hiba volt annak idején ezeket a vízelvezető árkokat eltömni, eladni, átalakítani, mert most nagyon komoly csapadékvíz levezetési problémák terhelnek bennünket, de igyekszünk ezeket a feladatokat is megoldani.
És Solj már azon kevés települések közé tartozik, ahol a csatornázottság az mondhatni szinte 100%-os, tehát hogy mindenhol van szennyvíz elvezető csatorna. Ez minek köszönhető? Ez mikorra fejeződött be ez a munka, hogy most itt tartunk, hogy nem találunk, elég kevés olyan utcát találunk, ahol nincs csatornázottság? Hát gyakorlatilag a teljes belterületi, lakóterületi rész az csatornázott. Tehát egy-két hely kivételével szinte mindenütt van szennyvízcsatornahálózat. Ebben nagy szerepe volt annak, hogy a Solymári Vízi Közműtársulattal együttműködve lakossági összefogással valósítottunk meg bizonyos területek csatornázását, illetve a legnagyobb Európai Uniós projektünk az tavaly fejeződött be, ez a Kerekhegy település rész csatornája, ahol évtizedek óta várják a szennyvíz csatornát a lakosok. Itt egy nagyon komoly, több mint 250 millió forintos uniós támogatással valósítottuk meg a szennyvíz hálózatot. És hát mindez nem jöhetett volna létre, hogyha nincs egy ilyen korszerű, modern szennyvíztelepünk, ami ezt a szennyvizet be is tudja fogadni. Ez még a régi időkre nyúlik vissza, amikor a szennyvíztelepet sikerült egy nagyon komoly investícióval felújítani. Ez akkor történt, mikor az Ocean Hypermarket ide jött Solymára, és akkor az ő finanszírozásával készült el a szennyvíztelep rekonstrukciója. Úgyhogy ezek a munkák összességében hozták létre azt, hogy Solymáron gyakorlatilag elmondható, hogy 100%-os a szennyvízcsatorna ellátottság. Solymár is azon települések közé tartozik, ahol folyamatosan nő a lélekszám, egyre több gyerek van. Mennyire sikerült a megnövekedett gyermeklétszám után menni, hogy legyen elegendő férőhely az iskolákba, óvodákba? Hát azt hiszem, hogy ez minden agglomerációs településnek, így Solymárnak is a legnagyobb problémája. Ebben is értünk el sikereket, hiszen említettem, óvodafejlesztésre nyertünk el pályázatot. A férőhely bővítésben annyit tudtunk javítani a helyzeten, hogy előbb, amit említettem, egy csoporttal bővült a német nemzetiségi óvoda. Illetve pontosan ezt orvosolandó, az elmúlt években együttműködési megállapodást kötöttünk a családi napközikkel, tehát aki nem óvodába, hanem családi napközibe viszi a gyermekét, annak az önkormányzat egy bizonyos részfinanszírozást nyújt, ezzel is próbáljuk ezt a problémát orvosolni. És hát nem kis büszkeségünk, hogy Solymáron tavaly óta bölcsőde üzemel, ez szintén Európai Uniós támogatás volt, egy 150 millió forintos támogatással egy kb. 200 millió forint értékű vanonatúj, igen korszerű bölcsődét építettünk, ahol azonnal meg is telt ez a bölcsőde, tehát gyakorlatilag 48 gyermek ellátásáról gondoskodnak. Mekkora kihívást jelent Solymárnak azt kezelni, hogy nagyon nagy a forgalom a településen belül, hiszen Budapest közelsége miatt elég sokan haladnak át Solymáron keresztül? Hát azt hiszem, hogy ez a legnagyobb problémánk, talán az egyik legnagyobb problémánk. Valóban elég sok utat és járdát építettünk, amit szeretnénk is folytatni, hisz a nagykőség 62 km körüli úthálózatából még mindig van több mint 10 km, ami teljesen burkolatlan út, ilyen utcában lakom én is egyébként, tehát nincs aszfaltburkolat az úton, és ugye tudjuk, hogy téli időszakban, nedves időszakban ez milyen problémákat okoz. Az átmenő forgalom az valóban súlyos probléma, ezt különösen most az utóbbi időben láthattuk, mikor le kellett zárni néha a 10-es számú főutat, részben a Bécsi utat, és nagyon nagy mennyiségű autó meg teherautó ömlött Solymára. Abban bízunk, hogy a nagyvasúti fejlesztés befejezésével, ami most már állítólag hónapokon belül megtörténik, nagyon sokan fognak a közösségi közlekedés felé mozdulni, tehát talán itt kisebb lesz a forgalmi terhelés, vagy ha nem is kisebb, mert arra talán nem számíthatunk, de legalább tovább nem fog növekedni. Nagyon bízom benne, hogy az Esztergom-Budapest vasútvonal most már végre valahára elkészül a hozzátartozó kiszolgáló utakkal, P+R parkolókkal együtt, és az valamelyest orvosolni fog ezen a problémán. Jobb, biztos, hogy nem lesz, de legalább nem fog a helyzet romlani. Ugyanakkor sikerült megállapodnunk végre sok-sok-sok év tárgyalás után a budapesti közlekedési központtal, bővítették a solymári járatokat bizonyos vonalakon, itt még vannak bizonyos vitáink, mert vannak, ahol pedig járat számban többet igényelnénk, gondolok itt a PEMÜ és a település központ közt haladó buszjáratra, de végre valahára talán 22 év után sikerült elérni, hogy a 150-es busz kimenjen a Kerekhegyi település részre, éjszakai járat indult be, sőt a hipermarketet is összekötötte egy buszjárattal a BKK. Én úgy vélem, hogy ha az Esztergom-Budapest vasútvonal megindul és működni fog, akkor ezt majd még ehhez egy kicsit hozzá kell hangolni, hisz valószínűleg nagyon sokan fognak lemenni a vasútállomásra, ezt meg fogják célozni, mint útirányt.
Egyébként továbbra is fenntartjuk és működtetni fogjuk a saját belső közlekedési hálózatunkat is. Solymáron van egy belső buszjárat is, ami jelenleg a Hútvejde település résztől a vasútállomásig megy. Ezt valószínűleg még fejlesztenünk is kell a jövőben, hisz várhatóan nagyon nagy számú lakos szeretne majd a vasútállomásra lejutni. Milyen elképzelései vannak a következő 5 éves önkormányzati ciklusra? Minden azon múlik, hogy ha konkrétan a fejlesztésekre gondolunk, hogy milyen forrásokat tudunk ebbe bevonni. Ugye a Pest megye önkormányzata nagyon szoros az együttműködésünk, a megye összegyűjtötte a pályázati lehetőségeket, hogy milyen programokat tudnánk megpályázni, ezt megyei szinten fogják majd koordinálni. Elsősorban most már azt látjuk, hogy az intézmények esetében nagyon nagy hangsúlya lesz továbbra is az energetikai fejlesztéseknek, tehát az olyan típusú felújításoknak, amelyek nagyon komoly energiamegtakarítást eredményeznek. Ezen kívül valószínűleg a közösségi közlekedéssel kapcsolatos fejlesztések is lesznek, és bízunk benne, hogy intézményfejlesztésekre is sikerül majd támogatásokat szereznünk, ezt mindenképpen szeretném elérni. Hát aztán van nagyon sok régi vágya ugye a községnek, nagyon régóta szeretné, hogy működjön egy tanúszoda Solymáron, erre is van kormányzati szándék, hogy esetleg megvalósul. Nagyon szeretnénk, hogyha a sporttelepet sikerülne felújítanunk, itt ugye az a probléma, hogy ez nem a mi tulajdonunk, tehát itt tulajdonjogi problémák vannak. És természetesen, amit az előbb említettem, a különböző intézményfejlesztések is egy fő célunk. A távlati legszebb tervünk, hogy majd egyszer Solymáron egy középiskola is üzemel, tehát egy solymári középiskola, ami még jobban fogja azt katalizálni, hogy a gyerekek végül is itt végezve minél jobban helyben maradjanak településünkön. Hogyha a vállalkozásfejlesztésre lesznek pályázatok, kialakíthatók különböző újabb vállalkozói területek, illetve a vállalkozásokat sikerül megerősíteni, az nekünk már nagyon jó. Solymárnak igen nagy az adóbevétele. Nagyon sok agglomerációs település elmondhatja ezt, de ahhoz képest, hogy Solymáron 10,500 ember lakik, ahhoz képest 1500 darab vállalkozás van bejegyezve a faluba. Ennek köszönhető az az igen nagy adóerő, aminek hatására például saját erőből tudunk fejleszteni. Tehát ha további vállalkozásfejlesztési pályázatok lesznek, abban minden segítséget meg fogunk adni a vállalkozásoknak, hogy ezeket a pályázatokat elérjék. 2010-ben ugye a szerkezeti terv elfogadásával elkezdődött a szabályozási terv teljes kimunkálása, ez is most már jogerős az új szabályozási tervünk, kijelöl még bizonyos területeket, ahol gazdasági, kereskedelmi tevékenység fejlesztés történhet, és ha ez sikerül idézőjelben belakni ezeket a területeket, ha itt megindulnak vállalkozások, akkor ez olyan további adóbevételeket jelent, amely megoldja ezeket a fejlesztéseket, tehát ebben az esetben saját erőből meglesznek azok a pénzeink, amikkel fejlesztéseket valósíthatunk meg. És én azt hiszem bizonyos mértékig ez a jövő útja, mert hosszú távon ugye pályázatokra, támogatásokra számítani nem lehet, előbb-utóbb ugye az Európai Uniónak is elzáródnak ezek a pénzcsapjai, hisz a Magyarország nem tartozik már a teljesen elmaradott régiók közé, így aztán hosszú távon nekünk arra kell gondolnunk, hogy nem csak a bejövő esetleg pályázati pénzekre, hanem maga a solymári gazdaság, mint egy motor hajtsa ezt a rendszert.